Ilyen robogóval milyen mobilisan lehet közlekedni, simán ilyeneket be lehet adni. Ha nem vagytok egybitesek, akkor meg tudjátok szegni okosan a szabályokat, és nem lesz belőle baj. Eljöttem már ide a máshoz, a tesómnak a garázsához, hogy beleszereljük a DJI Mic Mini 2-t a sisakomba. Tudjak egy ilyen kis motovlog feelingű cuccot csinálni. 50-es Piaggio Zip, 2 ütemű, de viszont nagyon nagyot lép amúgy. Ilyen 70-nel is tudok vele menni, vagy még többe is. Meg azért elég jól gyorsul. Azért nyilván ez nem egy erőmű, de azért még ennél is van egy csomószor az, hogy hirtelen odahúzod a gázt, és azért érzed, hogy így jócskán húzza a karodat. Ugye ahhoz képest fasz a kis gépezet. Ilyen kis nagyon egyszerű, egy ilyen kis quadlockom. Régen, amikor futárkodtam, mindig arra basztam a telómat rá. Botorkáját esvére. Tamás bátyja bele fogja applikálni a sityakomba a mikrofont. Sehogy nem lesz, hogy belerakod még. Tojka vagyok egy ingre, Bartal András, akkor el kéne hagyni az ingatlan. Úgy csinál meg, tesó, hogy ne essen le menet közben. Beleesik a szád. Na, mész egy kört a mocival? Szevasz, Rudika. Na hát akkor mindjárt átváltunk a DJI-ra, azt akkor beteszteljük. Így ezt akkor följövök a motorra, hogy lássam, hogy néz ki. A telómat itt hagyom addig megy a zseblámp. Boomer Béla. Addig csinálj már nekem is zigit. Na jó van, mindjárt megyek egy kört, az kiderül, hogy mi van. Ilyen sisakban most az a baj, nem látom, hogy áll a kamera, ami kicsit zavar, de elvileg beállítottam, úgyhogy jónak kell, hogy legyen. A noise reduction-t azt high-ra raktam, ugye hát azért ez csak robogó, azért visít, mint az állat. Tehát néha mindig így rányomok arra, hogy az indexet visszakattintsam, mert ugye jobbra eltolod, vagy balra eltolod, ugye úgy marad. Tehát megy az index, és úgy tudod ugye kikapcsolni az indexet, hogyha rányomsz. És hogy ne nézzenek hülyének, ugye nem akarom azt, hogy úgy maradjon az index, mert úgy már jártam úgy, meg sok mindenki másnál is láttam, hogy úgy felejtette az indexet. És ezért így reflexzerűen már tökre hozzászoktam ahhoz, hogy így megyek menet közben, és akkor egy csomószor csak így random oda nyomok, hogy nehogy véletlen úgy járjak, hogy úgy maradt az index. -6-ra állítottam a gaint, ma az előbb Tamás, amikor tesztelte, akkor úgy láttam, hogy sokszor felment a csík a pirosba a kamerán, ami ugye a hangot mutatja, és ez miatt visszavettem, bár így is egyébként narancssárgába bement, hogy -6-on van. Kicsit fura egyébként így beszélni, nem ugyanaz, mint amikor autóval van az ember, azért itt még hogy az csak egy szaros robogó is, de akkor is sokkal jobban oda kell figyelni a dolgokra. És ez még meg kell, hogy szokjam, hogy beszélek is, meg közben figyelek is mindenre. És ugye itt most szépen elmehetünk a buszsávba, mert motorosok vagyunk. Itt szépen megvárjuk, hogy eljöjjenek, ugye szembe jövőnek elsőbsége van. És már mehetünk is. A gyalogos hölgyet elengedjük természetesen. Ilyen robogóval milyen mobilisan lehet közlekedni, simán ilyeneket be lehet adni. Soha nem a kressz a lényeg, srácok, hanem mindig az a lényeg, hogy megfontoltan közlekedjetek. Ha nem vagytok egybitesek, akkor meg tudjátok szegni okosan a szabályokat, és nem lesz belőle baj. Ezt nem értik meg a Karenek. És érdekes módon egyébként mindig a motovloggerek beszélnek legtöbbször ilyenekről, vagy olyan autós tartalomgyártók, akik tudnak is vezetni, mondjuk driftelnek, vagy versenyeztek régen. Ezek az emberek értik ezt. Érdekes, hogy akinek egy kicsit nagyobb az alap skill levele, azok máshogy viszonyulnak az alap közlekedéshez. Úgyhogy vissza is tértünk. Ugye most a maximális zajszűrést használtam, de ez nekem itt tök jónak tűnt amúgy, mert tudott a motornak a hangja is, valamennyire a forgalomnak a hangja is, nem torzított a hangom, meg minden. Meg mit akartam mondani? Menetszél nem az a hallató volt. Ja igen, a menetszél. Na, és tudja!